Na de itt is a Somának a folytatása ugyanazon a napon. Úgy majdnem ugyanakkor, szó szerint egy pár perc telt el, ne, és a pár óra azért eltelt, amit felvettem az előző részt, na mindegy. Szóval ugyaninnen fogjuk folytatni. Ez lesz most már egy... Több vakációra lesz szükségem, akár kell beszélni. Jól van, na mindegy. Szóval akkor fogjuk most folytatni szépen. A Somát itt is vagyunk a Delta állomáson. Ezt kérlek mondd, hogy nyílik. Ez nyílik. Ez nem nyílik, de nem baj, mert a spanom itt nekünk ezt szépen kihegeszti, úgyhogy hát jó. Én azért tetejére fel szeretnék ugrani, nem tudom, annyira hozzá vagyok szokva mindenben, hogy megpróbálok így kimenni arról a területről, amit a fejlesztők megengedélyeznek, de úgy tűnik, hogy ez nem az a játék lesz, ahol ki fogunk tudni menni. Ja, mindegy. Akkor menjünk be ide a Delta feliratú helyre. Túlnyomásos ajtó. Hát ennek már mindegy, szerintem ez már eléggé túl lett nyomva, azt kell, hogy mondjam. Itt van egy hírünk, de nem lettünk sebezve, tudtam azt, szóval ez igazából mindegy, van egy térkép. Itt a Delta, meg jaj, majdnem, hogy itt vagyunk a Szétánál egyébként. A Széta gyakorlatilag fölöttünk van, nem? A franc se tudja, mit akar ez jelenteni. Szervergépek, amik valamiért futnak víz alatt is. Ittben sincsen semmi, akkor eléggé tűnik, hogy mi szépen megyünk tovább. Pedig aztán azt hittem, itt lesz valami ott, mert jó, van egy rádiótorony. Megmondom az őszintén, nem emlékszem a questemre. Fogalmam sincs, hogy mit csinálok, de bízom benne, hogy a játék úgy azért normálisan elmondja nekem, tehát hogyha valahova esetleg nem kellene mennem, itt még tudunk menni valameddig. Gondolom lesz majd valahol egy láthatatlan fal, vagy valami, nem tudom, de én megyek akkor tovább, hogyha tudok. És eddig tudtunk jönni, igaz? Megéri oda nem menni? Nem hiszem, hogy van lenne olyan, amire nekünk szükségünk van, úgyhogy inkább menjünk szépen vissza. Mondjuk én itt körbenéztem, ha bár az a körbenéztem az volt, hogy találtam 2 cuccot, aztán benéztem, hogy haló, mi van, és akkor kijöttem, de... Ó, az ott mi? Haló, ez egy csőnek tűnik. Yep. Careful, Simon, careful. Ja, óvatosan. Oda le tudnék esni, de szerintem nem tudnék feljönni. A spanom az itt, tehát hogy ja, ő most akkor velünk van. Mondjuk ide fel tudunk jönni erre a csőre, innen fel tudunk ugrani talán ide? Nem. Az baj, akkor viszont fogalmam sincs, hogy hova kell menni. Mindegy, majd megtalálunk valamit. Ó, itt is van egy úriember, aki... Ő még lélegzik. Nekem meg glitchel a képernyőm, ami rosszat jelent sajnos, de... Hát itt van... Ó! Hibás hang puffer. Kívánjuk-e helyreállítani a fájlokat? Hogy a francban ez, hogyha műkszik? 2 fájlt sikerült helyreállítani, ezt ugye nem... Ja nem, ez te voltál, jó, ő is tud valamiért beszélni. Delta és a Theta közti beszélgetés. We can see the Zeppelin now. Good. Sorry about the mess. Without the positioning system, the Zeps just keep losing their set routes. Voljet did say that you could have fixed it on your side by redigging the antenna. Guess it doesn't matter now. Are all of you coming? No, just me, Goy, and Creer. Akers is set up being a stubborn old man. All right. See you soon, Brandon. Happy evac. Peter, can you hear me? I hear you, Terry. I mean, Mr. Akers, sir. I've changed my mind. I would like to come to Theta. Let Delta sleep. Of course. Wow. Honestly, didn't expect to hear from you again. Such a long time since you checked in. We have a few divers in a Zeppelin surveying Lambda at the moment. I'll just make sure they pick you up when they're done. Thank you for the warning. I'll make sure they feel welcome. Okay. See you when you get here. Azt hiszem ez az Akers volt az, aki tehát megőrült és megölt mindenkit. Antenna hiba, a szállító pozíciója elveszett, az antenna kézi hangolása szükséges. Hogyan tudom én kézileg hangolni? Ja, hát ott van az antenna, és tehát azt kellene behangolnunk a Theta-ra, azaz oda. Ha. Ma megint te voltál? Ne adják ilyen ijesztő hangokat, mert félek tőled. Zeppelinek. Tudjuk hívni a... Jó. Sikertelen. Sikertelen. Sikertelen, fasza. Akkor szállítást tudunk kérni? Sikertelen. Sikertelen. Jó, szállítmányozás. Ja, szólni kéne nekik. Az antennát kellene beállítani, hogy jó irányba nézzen, hol van az antenna. Az ott az antenna? Honnan tudjuk, hogy mi hol vagyunk? Az az antenna, feltételezem? Mondjuk nem, az nem nagyon úgy néz ki, mint egy antenna. És egy nagy robot, azzal is vigyázni kéne, basszus. Só, itt még vannak ilyen bunkerek, amikbe... Jól látom, hogy ez egy ajtó. Meg lehet, hogy be tudunk menni és találhatunk valamit. Ez elég egy ajtónak néz ki. Ez nem nyílik. Spanom? Spanom? Nem? Jó. Nem, akkor ő sem hegeszti ki, jó, akkor nem megyünk mi oda be szerintem. Szia! Jó, na itt viszont látok valamit, ez... Ó, basszus. Véletlenül nyomtam jót, vagy... Behangoljuk az ottani urakat. Haló?
Végignézik az összes rádió kapcsolatot itt ezen? Ó, 840-essel van kapcsolatunk. Akkor szerintem visszamehetünk szólni nekik, hogy haló, azért valami Zeppelint küldjetek, mert kéne. Szóval 840-essel van most már kapcsolatunk, akkor ők? Nem válaszol, kérhetünk szállítást? A hajtómű meghibásodás van, de jó. Jó, akkor elnézzünk a többiekhez. Rák. Menj ki a mapból, létszi. Esd ki a mapból. Kérlek, ez az. Akkor szóljunk a szétának, egyértelműen nekik kell szólni egyébként. Tehát azt mondták, hogy alapjáraton is azokkal akarunk mi kapcsolatot létesíteni. Ezen lesz kapcsolatok, mert látom, hogy világít. Jap, 049-es. Azt hittem meg... Ja, hogy ő itt van. És csak egy picit elrébb csúszok, eléggé csőlátásuk van, ahogyan elnézem. Na kérek, akkor 049. Ő az egyetlen, aki egyébként tudjuk az állapotát. Hát akkor szerintem kérjünk szállítást, mert tehát nem tudjuk, hogy mi van náluk. Akkor hozzátok a szállítást. Érkezik. Hova? Hogyan készüljek fel? Készüljek fel, hogyan? Jön. Ő jön. Honnan? Valahonnan onnan hallom a hangokat. Ne, aha, ott jön, jó. Itt szerintem akkor az lesz, hogy én megfogom, aztán visszabújok ide. Az intro roomba. Mi? Ja, control room. Ja, de itt körözik egy gép valahol, nem? Az határozottan egy Zeppelin, de én elbújok ide szerintem, mert ki a franc tudja, hogy mit fognak művelni ezek a Zeppelinesek, úgyhogy én itt meg leszek szerintem. Minden legnagyobb rendben van. Na de azért kíváncsi vagyok egy picikét. Nincs itt ez a gép, aki köröz, ugye? Azt hiszem, az a Zeppelin, nem tudom, nézzük meg, itt át tudok valahogyan csúszni. Aha. Aha. Na csá. Itt vagyok. Lehet be oda az Omnitól. Calm down, we're safe. Oh, it's really disconcerting popping in and out of existence like that. Where are we now? Delta, at least that's what you said before the crash. Oh, right. Of course. Is this a Zeppelin? Appropriately named. You think it can get us to Theta? It's a cargo transport. They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles. I'm sure it can carry us. What akkor menjünk. work? Come on. Oh, the tool chip is bust. Isn't that part of the Omni tool? Look who's been paying attention. I had to deal with that back at Upsilon. Then you know how it works. We need to get a new tool chip and switch it. Care to point me in the direction of the closest tool chip storage? I think it would be easier to just take one from a robot. What? Just knock a robot over the head and steal their chips? The toolbox over there says it has a stun baton. You could use that. Come on, I don't want to hurt anyone. Isn't this a bit much? It's just a robot, Simon. We're just robots. Sort of. I'll get us a chip. Oh, azt hittem, ha valaki jött onnan basszus bentről, mondom, Akkor nézzük meg, hogy itt másik Omnitól? Hát, hogy a francban, hadd ide. Guess I have no choice. Van egy fegyverünk. Nagyon is van egy fegyverünk. Az nem egy fegyver. Baszki, azt hittem, az egy fegyver. Szóval mit kellene csinálnom? I feel awful. The robots only appear intelligent. They're much more like dogs than humans. I wouldn't hit a dog. Sorry, poor choice of words. I don't want to hurt anything. Well, we need a tool chip or we're stuck here. Jó, akkor visszamegyek és leütök, vagy nem tudom mit csinálok egy robottal. Azzal ott. Ja, de őt nem kéne, haló. Téged nem akarlak, te spanom, vagy menjünk inkább a másikhoz. Hol a másik? Aki gonosz volt? Valahol itt körözött, nem? Én a spanomat nem akarom bántani, na őt itt. Cső. Come on. Gyere csak vissza! Gyere csak vissza! Segbe csipem még egyszer, fix info. Hiszen már füstöl, már mindjárt leszakad. Jó. Jó, leesett. Meg vagyunk, nem? Csak a spanomat ne kelljen már bántani, basszus. Szia! Ledobtam a fegyvert csak úgy, jó? Nem tudom, mit akarok. Itt. Azt... Yep. És így hagy, és mi csak úgy itt hagyjuk, jó? Akkor menjünk vissza. Hoztam új csippet, Catherine! Az a neved, igaz? Azt hiszem, kezdem elfelejteni most már neveket is, nem mindegy. Na? Bükszik? Simon, don't be mad, okay? We really needed that chip. We'd be stuck here. Could you do it? Kill a robot like that? Hát, ők is... Tehát, hogy...
but in this case, it had to be done. He was talking. I mean, he was delusional, but he seemed sincere. Ők szerintem követtek minket, szóval nem. A kis robotot azt nem bántam. Ő velünk marad. Is he really that different from us? It's just beginning to sink in. I mean, really sink in. I'm a robot. Didn't we cover this already? Guess I've known ever since I woke up at Upsilon. I just keep suppressing it. Like my brain doesn't want me to think about it. It's really getting hard. Ne kérdezzétek, a miért üvegben van a viszem. Could you maybe hit that switch over there so we could get moving? Oh, yeah, sure. Jó, mehetünk. Sluk. Yes, Zeppelin basszus. Van egy saját Zeppelinünk. Mekkora már? Megnyomjuk. Elérhető adatpuffer. Of course you do. I wanted to let you know that I know. You didn't blindly pick me out of the herd. The slow waves of Delta crashing against the shore had an undertow that pulls you into a slumber. It's a beautiful thing. And I won't be selfish. I will help. Tuck them in, watch them sleep. They too will find peace within the universe of the WoW. Hát jó, akkor hogyan indulunk? Rá kéne állnom erre? Omnitó? Mehetünk? Nem? Hopp! Ja! Meg kéne nyomni a gombot, szívesen. Mehetünk? A kis drónunk! Őt itt hagyjuk, nem már. De ő nekem kell. Hajak, itt hagyjuk a... Csezd meg. Na mindegy, hát akkor viszont látásra delták. Megyünk el arrafele, amerre a cső vezet. Igen, ott láttam is nem valami kis épületet. Ja, enyhén lehet ott látni, most már mondjuk nem. Hát jó, én azt hittem, hogy tehát ez az egész a skybox, de akkor elég úgy tűnik, hogy nem. Mert tehát errefele akkor lehet jönni. Hova megyünk? We got a slight Delta detour, but we're back on track. Yeah. We should touch down on a cargo platform just outside Theta. Then we just head inside, grab the Dunbat, and head down the abyss. 4,000 meters. That's a long way. We don't have to worry though, because with the Dunbat, the Ark could have been in the Mariana Trench. It'll hold for anything. That's great. And then we can start listening to other people when they talk, because that's how conversations work. What? Oh, sorry. I just can't stop thinking about what we've become. It's clear that we're no longer human. But then how can I feel like Simon? How can I feel like anything at all? I mean, technically I don't have any ears, no mouth. Christ, that's a weird thing to think about. I mean, I'm making sounds. I'm still saying things. You sure are. Okay. Your new body most likely has senses similar to those you had as a human. And your mind, only knowing one way to perceive the world, superimposes that skill set on top of your new features. So my mind is covering it up, pretending nothing's different. If it didn't, you'd probably be incapable of interacting with the world at all. And the stress would either kill you or make you go insane. So I've found a good balance between awareness and ignorance. Does that mean I shouldn't think about this stuff, or are my thoughts actually making me cope? Could I tip the balance by suddenly gaining some insight and go insane? I wouldn't worry about it. I mean, we have real things to deal with. Saving mankind. Ja. Remember? Az emberiséget, ami már nem létezik, tehát... On Theta. I'll eject the Omni tool. As always, don't forget to take me with you. Kath, before you go, the artificial intelligence you mentioned in the escape vessel? Yeah, the Warden unit, the WoW. Is it the WoW's fault that we're like this? I mean, it seems like something an unreliable AI would do. I suppose it set the ball in motion, but it's not directed with purpose. It's really complicated to explain how machines think, Simon. Concentrate on getting inside Theta, okay? Jó. Theta. Megérkeztünk. Na csá. Elviszük szépen az Omnitút, és rotyoghatunk is szépen befele Thétára. De akkor érkezzünk meg. Adatpuffer. Jó, meghallgatjuk, mi történt itt a Thétánál. Wake up, Dr. Masters. We're bringing in Acres. What's wrong? Acres-öt? Az... He's had a rough day. Ja. He's all butchered by structure shrapnel. The Bow sure did a number on him. Brandon, flip the panic switch on the suit, and
don't want to burn through the oxygen. You're kidding, right? He's fucking hanging on by a thread. We need to move him. Strasky, get the infirmary ready. We need to move fast. Wait, where are Komarabi and the others? This is all we got. I guess he's still at Delta. Yeah, I can't do this on my own. Grab the other side. Strask, ready or not, we're coming in. All right, see you soon. Jó. Hát jól van, tehát akkor bevittek valakit egy gyengélkedőbe, feltételezem, hogy nekünk is arra fel kellene menni, gondolom majd. Nem tudom, de itt van még egy alappuffer, szóval meghallgatjuk szépen ezt is, mert ezek kéne találni, hogy mi a franc van itt ennél. Can everyone hear me? Ja. Go ahead, Strom. Listen up, all members of staff. The art project has caused a lot of arguments the last few months. I'm not gonna pretend I understand what the hell Sarang talked about and how his continuity suddenly made sense to kill yourself. For the fucking love of God, or whatever you think is important, don't kill yourself. This place is miserable enough. Don't force your friends to clean up your blood. Rest in peace. All of you. Good? Beautiful, sir. All right, everyone. Show's over. Get back to work. Volt egy ember, aki csinált magába egy robot verziót, azt öngyilkos lett. Mi a franc történik? Jézusom, az neki az arca? Mark? No, we haven't met before. Is this Mark? I think we're safe. Oh, I was so worried something had gone wrong. What's your name? Robin Bass, Theta Field Service Technician. Nice to meet you, Robin. Ja. Örülök, hogy találkozhattunk. Kérlek mondta, hogy nem kell téged is disconnectelni, basszus, a live supportról itt. Ó, dehogy is nem kell őt is kiúzni. Ó. Basszus, muszáj. How did you get here? I got scanned, like the others. And then I killed myself. At least I think so. I can't remember that part. How does that work? Did dying get you into the Ark? Wow, you're definitely not from Theta. Let me guess, Omicron? Wasn't sure Catherine would be able to scan you guys. You're lucky. There was a lot of talk about this at Theta. The idea is, when you're activated in the Ark, there's basically two of you, right? Igen. One human, one living skin in the Ark. Igen. You don't want your copy to survive you. You yourself want to survive on the Ark. If the human you dies before the scan is initiated, or closely after, you yourself would live on in the Ark. Amazing, right? De hát az egy másolatod, nem? Az nem te vagy. Nem tudom, ez felteszi a kérdést, hogy etikailag helyes-e az ember klónozás gyakorlatilag. Megölte magát az úr, jó. Akkor most meg kell őrni a bárkában lévő verzióját is, mert ahogyan feltételezem, hogy nem fogunk tudni ide bemenni. Yep. I can figure this out. Meg kell ölnünk, nem? Csavarjuk csak. És hiányoz... Nem? Mi a francot csinálunk mi most? Mi most most másik irányba csavarjam? Mi van? Ha? Piros. Jó, akkor meg tudtam volna ölni. Ja, akkor meg tudtam volna ölni, de minek öljük meg? Mik ezek a nagy csattanások? Jézusom, mekkora kapu van. Szóval itt elméletileg emberek éltek. Azt, hogy még mindig azok élnek, itt azt nem fogjuk megtudni, addig be nem megyünk szépen, na? Na? Yes, benn vagyunk a Theta-ban. Itt is van, yes. Nem fogunk tudni bemenni, igaz? De! Akkor nem is kellett megölni a kinti urat, meg tudtam volna, de... Maradjon ott igazából, ha nem kell megölni, akkor nem fogom, tehát hogyha nem kötelező. Yes! Megint csak földön leszünk, úgy tűnik. Jó, szeretnék már levegőt szívni. Gyerünk. Jó, igen, jó. Jaj, ott mi volt? Ott az előfekete lett minden hirtelen. Na mindegy. Üdvözlet. Szerintem nincsen senki. Ja, legalább megtaláltuk a Theta-t, I guess, de akkor itt elmegyek a kettő szélső, szóval hát talán valami érdekes. Itt látok már valamit. Ezt láttuk már sokszor, ez igazából csak egy dekoratív cucc, azt gondolom be kéne majd törni. Gyere csak!
Aha, jó gondoltam. Jó. Na, üdvözlet, itt vagyok. Kifele menet, meg ugyanott kell majd másznunk, jó. Szóval itt van bármi, és ez yes, még egy fejlesztő? We're here? We're here! Okay, great! Time to hijack ourselves a submarine. There will be nothing stopping us when we have done that. You guys sure have a lot of machines and vehicles down here. What makes this one so special? It's the only transport that can go into the abyss without cracking like a can of soup. If this is one of a kind, then how did they get the Ark down the abyss in the first place? That's a good question. I suppose they did it the hard way and just walked. Didn't realize that was an option. Mondtam. What's it like inside the Ark? Is it like a movie or virtual reality? No, of course not. It's, you know, like real life, but slightly better. Pleasant temperature, clean air, good weather. So people in the Ark just walk around pretending it's the real world? You don't have to pretend, it's perfectly immersive. And it can just sustain itself? Yes. Attached to a probe fueled by solar panels, it could survive for thousands of years. Nem olyan rossz. Just thinking about the Earth being what it is and us setting out to save the final remains of humanity, it's heroic. At least it feels worth doing. Here we go. The Dunbat. Yes, sir. Létezik, és mehetünk a Dunbathez. Too good to be true. Oh. What's wrong? It's quarantined. Miért? Hold on. We need a security cipher. How bad is it? It's we don't write these things down type of bad. Maybe someone's still around who can tell us what it is. Sure. Let's go with that. I'll just unlock the other doors for you so you can explore the station. Jó, kösz. Akkor én körbenézek az állomáson, te pedig addig itt rotyogtasd. Itt látok egy gépet, állomás állapota. Minden nem rendben van, összes rendszer üzemel. Nem is olyan rossz, 13 fokos hőmérséklet, az még kibírható mondjuk egy kicsikét, tehát gyenge, fekete dobozi eladó. Van jó sok. Ja. Miért mentek lefele? Mit akarnak ők ott lenni, és miért van belőlük ennyi? Itt van az összes személyzet, a legtöbb elhunyt. A helyszíni géptechnikus és technikus, biometrikai szakértő, meg ezek a cuccok. Ők még úgy nagyjából élnek. Ja. Vendégek közül is vannak, akik elhunytak, ahogyan elnézem. Na de mindegy, mi azért állunk. Most akkor minden legnél rendben van. Jó, akkor elmegyek és körbenézek, ha bár szerintem egyetemen, tehát szükségem, ez mi? No way van fényünk. Hihetetlen basszus. Van villany. Kösz, mehetünk ide is be akkor. Oda inkább nem megyünk, ez egy túlságosan hosszú folyosó nekem most. Menjünk akkor inkább ide, ha bár ez sem néz ki a legfényesebben, de... Jó. Ja. Ez inkább jobbnak tűnik, mint a másik, pedig aztán a másik se volt annyira fényes. Inkább menjünk erre, ez még mindig jobbnak tűnik, mint az előző. Bár a hosszú folyosókat nem szeretem. Fix info, itt lesz majd megint az a cucc, akivel találkoztunk az előző részben, abban nem tudom, hogy az mi akart lenni, gondolom ő is egy robot volt, csak hogy miért ott teleportálni, azt nem tudom, adjam itt a fúrót. Fúró van nálam és nem felek használni. Na csá. Nem ijedtem meg, ott benn van. Rohadtul ott benn van. Valaki vagy valami. Hiba. Kérem a poroltót. Itt bennit láttam villogó. Ja. Ja, ez egy liftakna. És még az, amilyen mély basszus, milyen későn játszódott le ez a csattanás, amit ledobtam. Ojj. Jó, nem, itt lefele mehetünk, de nincsen itt semmi. Ja, se fel, se le. Viszont a többiek azok lenn vannak. Jó, tehát akkor... Új, mik ezek az ilyen nem tudom, ez a gyakorlatilag nyálhangok. Guy Conradhoz nem tudunk bemenni. Senkihez nem tudunk bemenni? De itt látok. Catherinehez be tudunk menni. Na csá. Habár fény nincs. Ja. Bring something? A souvenir? No, it's just memories. Oh. Hát nem baj, megtaláltuk neki a szobáját. Itt van egy tablet.
Napló. Imogen Reed ma tesztelte a gépet, világosan látszott, hogy a FEG szabotálta, de ennél is fontosabb, hogy mindezt láthatóan primitív módon tette, mintha valaki kifejezetten lopásra alkotta volna a FEG-et, amikor aktiválták a gépet, az leutánozta a szobát és Reedet is vele együtt. Bizonyos szemszögből ő egy pásztás volt. Mi a francot jelent ez a pásztás? Betöltve egy szimulációba egy digitális tér belsejében, a prezentáció sokkolta Reedet és gyorsan megszakította. Rémisztő, hogy mennyire hasonlít ez az AR kapszulámra. Oké. Ide picit kimutatom mindegyiket a képernyőre, hogy el tudjátok olvasni. Én is elolvasom majd vágás közben, de ez itt most nekem jelenleg egy picit sok. AR-kapszula. Richard adott nekem 3 mesterséges intelligencia mintát, amelyet korábban még sosem láttam. Kinyitott egyet közülük, hogy egy új barátot szerezzen a kapszula Catherine-nek és a hagyaték bandájának. A turbulencia szimulálásának új módja sokkal jobbá teszi az időjárás rendszert. Végrehajtottam Reeden, de nem ment jó. Újra megpróbálom Reed-del. Reed nem játszik szépen a többieket, túlságosan valóságos. Tehát az AI gyakorlatilag túlságosan jó volt abba, hogy valóságos legyen. Na csá, ez mi? Ez egy ilyen baba, amiben vannak ki... Friction az amnéziával is lenyűgözött. Be tudom még menni Martin Fisherhöz, nézzük. Csak fényt kaphatok. Neki nincsen fénye. Jó, nem baj, mert egyébként tehát itt van a híl, amiért jöttünk, de amiért be lehet jönni, de... Az ott agyam, hát ha jól jön majd később. És mi itt tovább nem tudunk menni, szóval akkor vissza sajnos. Miért kezdetek glitchelni a képernyőn? Ugye nincs itt senki, akivel, tehát nem akarunk mi találkozni, mert nem szeretnénk találkozni megint csak azzal az úri emberrel. Baszki, hagyjad már ezt a baromságot, Pali, ez ijesztő. Na csá, ez egy mosdónak tűnik. Mi a franc lett belőlem? Úgy nézik ki, mint egy terminátor. Kajak. De mindegy, tehát most már tudjuk, hogy hogyan nézünk ki. Jumpscare. Jumpscare. Jumpscare, nem. Nem, jó, nem helyeztek bele jumpscare-t, pedig már vártam. Mi ez a nagy gőzölgés? Engedjük meg a vizet. Akkor ne. Hát mindegy, ez a szoba, ez ennyi volt, kérlek, de megint. Mindig, amikor bejövök ebbe a szobába. Ó, de most le is vágta. Az baj. Most le is vágta az áramot egy az egybe. Maybe the shuttle station. Should we go check? Rather not. Got a bad feeling about this. Így is le kell mennünk megnézni, nem? Nem egy olyan dolog, amiben van választásunk. Ja, amúgy ezt ezzel helyezzem, itt kop végeztünk. Ja, mehetünk is el, szóval... Onnan jöttünk. Onnan azt hiszem, akkor most nézzünk el. Ezt néztük, itt volt a Makita fúró. Itt voltunk mi? Itt voltunk, innen jöttünk, és akkor jobbra nem néztünk még el, azt hiszem. Poroltót kérek egyet, kösz. Nem tudom, hogy miért fehér a poroltó, ez az ilyen design izé. Ilyen Ázsia fele lehetünk, mert basszus, a legtöbb dolog japánul van ráírva a dolgokra. Ki tudjuk nyitni? Oh. Jó van, szóval akkor ide... és ez hova vezet ki? Welcome to my place. When I started the art project, I pretty much lived in this lab. Cozy. Ja, eléggé, tehát egy barátságosnak, hibáhárítás, faszalja. Eléggé barátságosnak, meg tehát itt otthonosnak tűnik ez az egész, mondjuk én nem nagyon élnék itt, hibakód, na basszus, nem lehet csatlakozni a szerverhez. Indítsam újra a routert. Hol van itt router? Szétvágom. Amúgy nincsen egér, hanem egy kicsit trackpad van. Ja, meg ilyen más nyelvet is használtak, ha? This is where I would store the ARC scans. So you saved the whole staff digitally on these chips? That was the plan. Ó, be kell állítani, melyik irányba forogjanak? Mi? Ó. Damaged. Szóval ezek mentések? Emberekről? Ezek gyakorlatilag emberek. De sajnos mindegyik meg van hibásodva, ahogyan elnézem, vagy tehát bármi, van, ami bajuk van sajnos. Ó, basszus, hát itt nem sokan élték túl, és itt még... Ó, ott látok egyet, ami nem... Ez? An intact memory chip. If we're lucky, we might be able to extract the cipher from it. Jó hangzik, ha bár... yes, fényeket, köszönöm szépen. Akkor én visszatervezek menni oda, ahol... Szia! Téged se láttunk még. And all the others, I suppose. You don't remember? My scan was the first. Had to test the scanner before I could start making promises. A pászta az a scan. Oké, érdekes szóválasztás. Come in, I need help in the lab, the scan room. What happened? Conrad killed himself after the scan. Jesus, how?
Maser tool? What should I do? I'm gonna need to tell Strohmeyer. No, please! I'm so close. Strohmeyer's gonna shut down the ARC project. It's not my fault people keep killing themselves. Catherine, what are you gonna do? It's not like you can sneak a 300-pound body out of the lab. I know. Catherine, are you okay? Not even close. Ja, Catherine valószínűleg eléggé rosszul érezte magát, mert nekiálltak megölni az emberek magukat, basszus. Az ő projektje miatt gyakorlatilag. Itt egyébként át lehet látni egy picikét a map fölött, hogyha úgy ugrik az ember. Látni akarok még egyszer a map fölött. Ja, ide! I see. What? Check the terminal, I just want to make sure. Jó. Nanomér szállítás, tömörített Nakajima neurográfiai felvétel. 2014-ben vették fel, abból az időszakból jöttünk. Mi jöttünk 2015-ben, várjunk, Jarrett, azok nem mi vagyunk? Na várjál, nő, halálának éve, nemzetisége Japán, yep. Oké. Nem hiszem, hogy szükségünk van erre az infóra. Nem érhető el. Bentől mit tudtunk meg? Jasberg. 2015, David Munshi. Ő volt velünk is. Alany, halálának éve 2069, nemzetisége kanadai. Munshi. Ő végezte rajtunk a izét. David Munshi, yep. How did this... What is this? 2078-ban halt meg, most van 2104-ben körülbelül. Szóval mi is meghaltunk és feltöltöttek minket ebbe a cuccba. Vagyis hát itt vagyunk most. Simon Jarrett, ez én vagyok. Why do you have a file of me? You are one of Dr. Munshi's templates. The legacy scan. Meghaltunk 2015-ben a teszten. Júni 1, azt nem tudom, hogy pontosan mi volt a dátum, de 2015-ben, tehát akkor haltunk meg, amikor idejöttünk. Pászázás után, ütemterv, utolsó felvétel. Pászázás után nem haltunk meg utána egyből, még túléltük. Nem is olyan keveset. Szóval mint egy hónapot túléltünk utána. Okay, that's it. Wow, that was fun. That's a relief. Still figuring this out, so. This is freaky. So many lights. What do we do now? Paul and I are going to run tests for a week or so, and then we'll work out a roadmap to your recovery. Well, I feel excited. Can't wait to get back to the living. Na de tehát mi erre nem emlékszünk? We've worked everything out. Everything is legal. Vouched for by Dr. Peak and Professor Wei. Oh, that's great news. No big change in medication. You'll be taking an aspirin every morning, but that's about it. Paul worked out a diet with some variations you should try out. You can continue doing physical therapy. Also, there's some extra cardio training every other day. Okay, getting complicated. Na, ez meg elfogadható. It's really not. We're gonna keep an eye on you every week, so we'll be able to adjust the plan if needed. Jó. Elfogadható, hogyha tehát az erre a tét, hogy tehát élhetünk. De csak mi az utolsó felvételünk? The model was sound. It should have worked. It's not your fault, David. I really wish things had turned out differently. Yeah, me too. I was supposed to save you. Hey, you got my brain on file. Maybe you can put it to some use. Yeah, who knows? You'd be okay with that? Using it for my research? Sure. It's like a part of me lives on or something. Like a donated organ. Értem már. You know what sucks about dying? What? The crash. Everything up till now, the brain damage, you guys, everything, has made my life so much more real. I started thinking about all the things I was going to do. I'd never been more excited to be alive. Oh. All that hope. Wasted. Akkor most már értem. What's a legacy scan? They're historic templates for AI construction. Any self-respecting engineer wouldn't use legacies anymore, but they're great for learning. They come with every development kit. So, my brain scan turned into a template for artificial intelligence. You should be proud. So much for that mystery. No magic or time travel needed. I was here all along, waiting for someone to shove a picture of my brain into a suit and hit the power button. Gyakorlatilag ez történt, igen. Hát jó, akkor menjünk vissza szerintem, és rakjuk át ezt a
infót az Omnitourra, és akkor mehetünk valamerre tovább, az, hogy hova, azt még nem tudom, ott még mindig van egy hír. Még mindig nem találkoztunk gonoszszal. Szóval elméletileg mindent átnéztünk, oda mehetnénk, de nincsen ott semmi. Én viszont visszahoztam az Omnitourba ezt a cuccos. Jó, várjál, hoztam neked izét, nem? Nem? The terminals in my laboratory have lost connection to the mainframe. Head downstairs and reset the router. Szóval lentre kell mennem, hogy újraindítsam a routert. Akkor ott nem voltunk még igazából, ott tudtunk volna lemenni, csak ugye úgy voltam vele, hogy mert hogy nézett már ki ez a helyben, azt is féltem tőle. Na jó, menjünk le. Szerintem nem lesz itt semmi, ami bántana minket, ott egy kamera mondjuk. Nem követ? Nem követhet. Jó, mindegy. Szóval itt lenne, elméletileg lesznek. Már hallom is, ez itt le fog szakadni, nem? És ennyi volt, visszafele nem tudunk menni. Fasza. De mindegy, 4 ajtóval állunk szembe. Egyiknek nincsen kijárata. Ez nagyon verik. Csá. Hallom, hogy itt vannak, basszus, ez van. Ott van. Ő jön. Nem ide, de megy. Mármint, hogy, tehát, hogy értitek? Hogy ezt. Reagál a hangokra? Reagál. Jó, oda ment. Ó, basszus, kinek volt az ötlete, hogy csináljanak egy ilyen horror játékot? Arrébb rakom ezt szépen. Nem ilyen hangosan akartam arrébb rakni, de erre volt pénz. Nem baj, Makita fúrót elhozzuk. Hát nem volt jó az a hang. Ó, basszus, kinek volt ez az ötlete, de most az hangos volt. Ez ki a francnak volt az ötlete egy ilyen játékot csinálni, de most komolyan egy géniusz volt. Hálózati hiba, kérem indítsa újra a router, de itt vagyok. Ez az nem? Pok! Maradjon készenlétben. Mi volt ez? Kézi megerősítés szükséges. De jön, nem? Baszki. Itt van. Ja, nem vett észre. Várja a kézi megerősítést a gép, mindjárt oda megyek, csak... Jézusom, ezt kirakta ide! Elmennél? Cső. Mi? Hogyan? Billentse el a kapcsolót. Online. Jön vissza. Én meg így, igen, jó, ezt megoldottuk. Ebből elég lesz egy már szerintem. Viszont mi visszafel nem tudunk menni, szóval most újra kell indítani az összes szerver gyakorlatilag itt lenn. Egyet sikerült fellőni, ez volt a router szerintem, ez volt a fő cucc, amit kerestünk. Szóval ezt határozottan sikeresnek mondanám, ha bár... Nem tudom. Van itt is egy, nem? 2 van belőle, vagy csak egy van? Ó, basszus, ezek a Friction Games-esek. Mondták azt hiszem egy interjúban, hogy direkt nem akarták, hogy nehezek legyenek a játékaik, ezért direkt azt csinálják folyamat a játékaikba, hogy nem megölik vagy büntetik a játékost, hanem direkt húzzák azt az időt, amikor kergetés alatt van, és tehát magas a nyomás a játékoson. Tehát direkt megpróbálják minél tovább húzni azt, hogy magas legyen a nyomás játék közben. Következő részen szerintem rakok szívverésmérőt, mert ez a játék ez kezd eléggé nagyon-nagyon durva lenni. Na mindegy, akkor további infók itt vannak, én pedig akkor holnap jövök a Somának a folytatással, most pedig visszatérünk ténylegesen a normális videózási rutinhoz, ugyanis vége van a ludomdárnak, és arról jön majd a videónak, csöztök, Ali. Bra!